Kedves érdeklődők! A mai napon megkezdtük a 22. kerület Elza utca 15 szám alatt található projektünk kivitelezését. A telek csaknem 1900 négyzetméter nagyságú, melyen egy ikerházat és egy családi házat hozunk létre. Az ikerházak már értékesítésre kerültek, a családi ház még szabad. Épületeinket magas műszaki tartalom jellemzi, hiszen a 2021-es évtől fokozottabb energetikai szabályok szerint kell terveznünk, kiviteleznünk. Elsősorban rétegrendek növelésével, másodszorban napelemek beépítésével kívánjuk elérni a közel nulla energiaigényű épületek megvalósítását. Ügyfeleinknek igyekszünk minél több egyedi igényt kialakítani, ezért számos lehetőséget kínálunk a tervek változtatásában. Gondolok itt a nyilászárók elhelyezkedésének nagyságának megváltoztatására, de az ő elképzeléseik alapján építjük meg a válaszfalakat is. Modern, magas minőségű anyagok felhasználásával készítjük épületeinket, melyek lehetővé teszik a pontos munkavégzést, valamint a határidők betartását. Több opcionális lehetőség közül is választhatnak az ügyfelek, hogy még komfortosabbá tegyék majdani otthonukat. Részletesebb információért kérem, látogassanak el a www.modernházak.com weboldalra. Továbbá referenciaépületeinkről számos videót találnak meg YouTube csatornánkon és Facebook oldalunkon. Köszönöm, hogy meghallgattak, hamarosan újra jelentkezünk!